A borsodi Bükkábrányban a hivatalos tanrend részeként kutyákkal, lovakkal és pónikkal is oktatják a gyerekeket. Az országos szinten egyedülálló program már második éve sikeres, a cél pedig az, hogy minél több intézményben elérhető legyen. Falucska Ivett összeállítása. Kutyák és lovak bevonásával tanítják az óvisokat és az iskolásokat a borsodi Bükkábrányban. Állatok segítségével tartanak például magyar, illetve matematika órát az első és az 5. osztályos diákoknak. Számolt be a részletekről Stefánné Gulya Kinga, aki a kutyás terápia vezetője. Mozgásos feladatokon keresztül matek példákat kell megoldani, oda kell futni egy bójához, látnak egy rajzot, azon vannak különböző példák, meg kell oldani, annyi jutalomfalatot teszünk mellé, amennyi a megoldás, azt a jutifalatot odaadjuk a kutyusnak, majd megsimogatjuk, vagy kérünk egy pacsit. A négylábú tanársegédek közreműködésével órarendbe épített tantárgyi tanórákat tartanak, amelyek a krétába is bekerülnek. Erről már Hock Andrea, az állatasszisztált pedagógia kidolgozója beszélt. Az állatasszisztációnak az az óriási nagy előnye, hogy az állat az folyamatosan egy ilyen stressz csökkentő faktorként szerepel ezeken a tanórákon. Hock Andrea lovakkal és pónikkal vesz részt a bükkábrányi oktatásban. Azt mondja, az állatok segítségével a mozgáson keresztül fejlesztik egyebek mellett a kommunikációs képességet, szociális kompetenciát és érzelmi intelligenciát is. De a terápia megoldást jelenthet a viselkedési zavarokra is. Azok a gyerekek, akik közösségbe vagy pedagógus előtt nem mernek megnyilvánulni, egy állatnak sokkal könnyebben teszik ezt, hiszen az állat az nem ítélkezik, úgy fogadja el őket, ahogy vannak, nincsen semmi elvárás a gyerek felé, tehát megszabadul attól a tehertől, hogy nem lehet hibázni. És éppen ezért nagyon sok olyan történet van, ami ezeket a pszichés gátakat rombolta le az állatasszisztáció segítségével. A programhoz szükséges lovaspálya azonban hiányzott a kezdéskor, így a borsodi település lakói, az önkormányzat, vállalkozók és civilek egy emberként fogtak össze, hogy megépülhessen, mondta Vukovics Ákos, projektmenedzser. Úgy beszéltük meg vállalkozókkal, civilekkel, önkéntesekkel, hogy részt veszünk és segítünk abban, hogy ez a pálya megvalósuljon, ez a lovaspálya megvalósuljon, hiszen ahhoz, hogy az állatasszisztált pedagógiának a lovasszisztált része ugye működhessen, ahhoz szükség van egy pályára, és hát nyilván az a döntés tűnt logikusnak, hogy az iskola melletti önkormányzati területen létrejöhessen egy pálya. Egyértelmű, hogy itt a gyermekeknek könnyebb és egyszerűbb az, hogy itt az iskolai menetrendbe beillesztve részt vessenek ezeken a foglalkozásokon. A bükkábrányi állatasszisztált pedagógiai program országos szinten egyedülálló. A kezdeményezők azt szeretnék elérni, hogy a jövőben a lehetőség minél több iskolában és óvodában hozzáférhető legyen.